A tornaterem iskolánk büszkesége. A megye egyik legnagyobb, legreprezentatívabb tornacsarnoka, melynek felszereltsége, ellátottsága az európai normáknak megfelelő. Ultramodern csarnok 200 ülőhellyel a nézők és a szurkolók számára. Bizonyítást nyert az a tény, hogy nem csupán a mozgás, testedzés helyszíne, hanem lehetőséget biztosít a versenyszellem és a csapatszellem megerősítésére. Elért kiváló eredményeink megerősítettek abban, hogy képesek vagyunk még kimagaslóbb eredményekre, így tisztelegve az olimpiai eszmény előtt, Citius, Altius, Fortius. Meggyőződésünk, hogy az iskolákkal, sportiskolákkal való vetélkedőink mozgatórugó jellegűek. Nem vagyunk másodrangúak, képesek vagyunk kiváló eredményekre, úgy egyéni, mint csapatszinten. De beszéljenek a képek. Úgy, mint a tanárok, guglak bal lábot a csúszkíró. Akartok kiemelkedő sporteredményeket? Biztosíthatom, hogy ezt elérhetitek. Szenvedély, tehetség, szorgalom. Ezek a szavak a legtöbbet mondóak. Várunk benneteket. Gyertek! Bizonyítsunk együtt, hogy a jobbak között a legjobbak vagyunk. Az emberiség történelmében vannak olyan pillanatok, amikor az építkezési szükséglet ötvöződik a szépség látványával. Az eredmény egyedülálló. Tanúi lehetünk egy csoda születésének. Kövessük figyelemmel, ahogy a nagy kínai fal kígyózik az ázsiai tájban. Terül el, az első században kezdte el építeni Qin Shi Huangdi, kínai császár, és az engedélyi meg az egyiptomi fáraóknak az örök életbe vetett hitét és az egyiptomi vallásnak az örök életbe való hitét számasztották. Lássuk meg együtt a római kolosseumot, egy egész civilizáció jelképét, amely az ókori főváros legfontosabb építkezési öröksége. A szépséget és erőt sugárzó építmények az emberiségnek a halhatatlanságban való hitét tanúsítják. Ezek az egyiptomi piramisok. Stonehenge egy szinte hihetetlen példája a történelem előtti mérnöki alkotásnak, amely még ma is egy megfejthetetlen rejtély. Miután a köveket formára vágták és lecsiszolták, minden egyes állókőnek alapot ástak. Az oszlopokat ezután az árok széléhez görgették, majd belebillentették. Aztán a függőleges követ gerendák segítségével centiméterenként illesztették a helyére.
Amikor a megalit függőleges helyzetbe került, az alapot feltöltötték kövekkel és messzes földdel. Ezután a vízszintes köveket emelték fel centiméterenként emelők és masszív faállványzat segítségével. Az informatikai szakteremben a legmodernebb technika segítségével a tanulók megismerkednek Észak-Amerika hegységrendszerével. Jelentkezik, legyetek szívesek, légy szíves mondjad. Kolumbusz Kristóf. Ki tudja nekem megmondani, hogy hányba fedezte fel Kolumbusz Kristóf Amerikát? Más valaki is, légy szíves, ott hátul. 1590. Nem, hanem tévedted egy kicsit, mondja. 1492. 1492, nagyon helyes. És még egy rövid kérdés, egy történelmi kérdés. Melyik az a fontos olasz személyiség, amelyikről kapta Amerika a nevét? Ki mondja meg nekem, lehet egy szívesen mondja? Amerigo Vespucci, igaz? Na, akkor most áttérünk egy másik fontos részére az amerikai kontinens című leckének, méghozzá Észak-Amerika felszíni formáit fogjuk vizsgálni, és megnézzük, hogy milyen felszíni formák is alkotják az amerikai kontinenst, igaz? Egy rövid kérdés csak, előzetesként, milyen felszíni formái vannak az amerikai kontinensnek, Észak-Amerikának? Mondja, légy szíves? Változatos, igaz? Változatos. Ami azt jelenti, hogy vannak síkságok, dombságok, hegységek. És most elérkeztünk egy olyan momentumhoz, amikor bemutatjuk Észak-Amerika felszíni formáiból a hegységeket, hogy melyek azok a hegységrendszerek, amelyek voltak éppen alkotják az amerikai kontinent. És itt a számítógép segítségével meg fogjuk tanulni, hogy melyek azok a fontosabb hegységek, amelyek Amerikában vannak. És látjuk szépen, ki is vannak vetítve ide föl, és kisegít nekem, hogy megtaláljuk a térképen, a virtuális térképen ezeket a felszíni formákat. Kezdjük például az elsővel. Mindenki látja, a saját gépén is megvan, igaz? Melyik az első olyan fontosabb hegység, amelyekre rá tudunk térni? A Brooks hegység, igaz? Lehetek szívesek, a számítógép segítségével fogjátok meg, és a gép pedig fogja szépen nektek mutatni, hogy hol is van elhelyezve maga a Brooks hegység. Sikerült megoldani, gyerekek? Igen. Jó, megyünk tovább. Ki mondja meg nekem a második hegységet, amelyet meg kell tanuljunk ezen az órán? Az Alaszkai hegység. Csak úgy nagyon szépen kérem a számítógép segítségével, helyezzük át, és lássuk, hogy hol is van elhelyezkedve az Alaszkai hegység. Jó. Menjünk például a legesleg utolsóra, a Sziklás hegységre, legalul írható, hogy Munciston Kos. Nagyon helyes. Sikerült megoldjuk? Igen. Jó, és látjuk, hogy a gép mutatja azonnal, hát, hogy hol is helyezkedik el. Utána megyünk a Sierra, igaz? Sierra. Igen, Nevada és Sierra Madre. És hogyha jól látom, nem menj sehol, légy szíves, a számítógép bejelölt nekünk még két fontosabb vulkánt is, amely az észak-amerikai kontinensen van. Az első az a... Az óra végén a számítógép segítségével a tanulók átismétlik az órán tanultakat. Jelölt meg méghozzá melyiket, a Popocatépetl csúcsot, amely milyen magas? 5450. A média szakteremben bemutatott tevékenység egy Jézus életéről szóló film megtekintése és megvitatása. A látottak alapján, valamint a rendelkezésre álló képek, rajzok által a tanulók feladatlapokat, teszteket oldanak meg. A feladatlapok bibliai idézetekre alapulnak. És hang hallatszott a mennyből. Ez az én szeretett fiam, akiben gyönyörködök. Mert az én szemeim látták az üdvözítőt. Ez a gyermek Isten választhatja. Legyetek áldottak mindketten. Iskolánk tanulói nagyon szeretik a zenét, szenvedéllyel és mély átérzéssel énekelnek.